utoljára vagytok együtt iskolai ünnepélyen. Ez az első olyan ünnepség, amely csak nektek szól. 8 év alatt sok-sok kedves emlékeit gyűjtöttetek, vigyétek tovább az itt szerzett tudást, és gyarapítsátok szorgalmasan. Hallgassátok meg hegedéges társaitok búcsú szavait. Szavakból mese szövődik lassan, kislány olvas aranyagakban. Egyszer volt hajnával, régi szép mesékben, egy őszöreg apó ült a karosszékben. Magához hívatta legidősebb fiát, útra bocsátotta, előtted a világ. Hát indulj, kint a nagyvilágban, van sok nemes szív is, ne félj. Persze se csüggedj, ki bátran előre tör, az célhozik. Nem tudhatod, hogy hány nappal mérben még, biztos csak egy, nem lesz elég. Megcélozni a legszebb álmot, komolyan venni a világot. Mindig szeretni és remélni, úgy érdemes a földön élni. Úgy élj a jelenben, hogy megbánás nélkül gondolhass a múltra. Ne csüggedj, hisz ifjú vagy, és minden elérhető, ha van benned bátorság, remény és szeretni erő. Ne gondold, hogy ami lehetetlen, az emberileg lehetetlen. Inkább úgy fog fel, hogy ami emberileg lehetséges és megszokott, azt te is elérheted. Körülöttek könnyedek, kísért szemedben mosoly legyen és derű, minden nap kezdődik valami nagyszerű, valami gyönyörű. Szeretettel köszöntöm a véces tanítványainkat, az őket hallgattató osztályfőnököket, a kedves szülőket, nagyszülőket, a meghívott vendégeket. Ünnep ez a mai nap. Meghatódottak vagyunk. Ti is, én is. Nehéz belegondolni abba, hogy az a sok esztendő, amit az iskola falai között töltöttetek, hirtelen véget ér. Visszavonhatatlanul. De valami el is kezdődik. Várnak rátok ismeretlen iskolák idegen falai, új társak, leendő új barátok. Nem sokára az általános iskola eseményei, élményei,
emlékkészelődnek. Emlékszel még a farsangi műsorunk óriási sikerére? Na és a kirándulások felejthetetlen élményeire. Idézitek fel egymás után. Pehegnek bennetek az elmúlt évek, meg annyi történetei, emlékei. Az itt töltött évek összekötnek bennünket. Annyi minden történt az elmúlt időszak alatt. Jó felidézni a kedves eseményeket. Ezeket az éveket nem lehet kitörölni. Valamilyen nyomot vagy mindenkiben. Bennünk is. Kollégáimmal együtt örültünk minden sikereteknek, apró örömököknek, átéreztük a kudarc okozta fájdalmas bánatot. Bízunk benne, hogy a választott iskolákban helytáltok, és sok jót hallunk mindenről. Kedves ballagó tanítványaim, gondoljatok csak néhány pillanatig azokra, akik segítettek, bíztattak, bátorítottak benneteket az elmúlt évek során. Elsősorban szüleitekre, családotokra. Köszönettel tartozunk nekik mi is, hogy velünk együtt tudtak formálni titeket. Külön köszönöm az iskola közösségért végzett munkáját a következő szülőknek. Majákné Pálfi Adriennek. Kérem szépen, hogy jöjjön ide. Köszönöm Vida Eszternek. Köszönöm Antusné Ferenc Zsuzsannának. És külön köszönöm Portugáliné Kovács Máriának. Kedves Ballagó 8-osok! Arra kérlek benneteket, hogy az általános iskolátok emlékeit őrizzétek meg, raktározzátok el mindazt a sok ismeretet, tudást, amire a 8 év alatt szertettetek. Mi is szeretettel fogunk rátok gondolni, és hiányozni fogtok innen, mert eddig is volt a helyetek, és ez a hely a mai nappal üressé vált. Mások lépnek a helyetekbe, mert ez az életrendben. Külön köszöntök két tanítványunkat, köszöntöm az idei év 8. évfolyam diákját. András Lili. Iskolai tanulmányai terén az elmúlt években egyre jobb teljesítmény nyújt. Az idei tanévet kitűnő eredménnyel végez. Nagyon sok tanulmányi versenyen kimagaslóan teljesített, például a Kazinczy székkiejtési versenyen kerületi első helyezést ért el, bejutott az országos döntőbe, ahol bronzminősítést kapott. A kerületi történelem versenyen másodhelyen volt. A kerületi néplakéneklési versenyen ezüst minősítésben részesült. A kerületi könyvtárhasználati verseny első helyezett. Tehetsége megmutatkozott a művészetben.
Önként végzett kiemelkedő közösségi munkát az osztályban és a diák önkormányzatban, ahol alelnöki feladatokat látott el. Az iskolai rendezvények szervezésében és bebonyolításában aktívan vett részt. Az iskola hangjaként konferálói szerepet töltött. Pozitív személyisége révén mindenkivel eredményesen tudott együttműködni, ami példaértékű lehet mások előtt. András Lili, a 8. évfolyam diákja. Köszönöm. Gyarmati Réka 8 éve iskolán kitűnő tanuló. Példamutató magatartásával, szorgalmával és közösségi munkájával kivívett társai megbecsülését és szeretetét. Megbízható, becsületes, segítőkész, bárki bármiben számíthat rá. Nem csak az osztályközösségért, hanem az iskola közösségért is sokat tesz. Ő a diák önkormányzat elnök. Ebben a tanévben is több iskolai és kerületi rendezvényen vett részt. A Comenius nemzetközi együttműködési program aktív részese volt, az 1956-os emlékműsorban szerepel, a kerületi pedagógus napon a József Attila Művelődési Központban felkérésre verset szavaz. Rendszeresen készült versenyekre. A kerületi Simonyi helyesírási versenyen a második, a belzseni matematika versenyen 3. helyezést volt. Iskolánk orvoscsapatának oszlopos tagja. Számos versenyen öregbítette iskolán sportfilmet. A felső tagozat diákja Gyarmati Réka. Kedves tanítványaim, fogadjátok el tőlem munkavalóként a következő gondolatot. Az élet vett komolyan. Az élet szépség csodáld meg. Az élet boldogság ízleld meg. Az élet álom, tedd valósággá. Az élet kihívás. Fogadd el. Az élet küzdelem. Harcold meg. Az élet kaland. Vállald. Az élet jutalom. Érdemeld ki. Az élet. Élet. Éljen. Ez a nap is, amitől mindenki retteget, mikor fájó búcsút kell vennünk az iskolától, ami eddig ápolt és tanított. Kinőttük az ötvös, úgyhogy menni kell mindenkinek a maga útjára, és boldogan gondolunk majd vissza az iskolára, ahol mindenki kezdte. Valamikor mi kisalsósként arra ábrázoltunk, hogy milyen jó lenne végre nagynak lenni. Ámulva néztük a idősebbekre. Most pedig irigykedve gondoljuk a kicsikre, amiért annyi idejük maradt őket. Sok szép évet töltöttük el, és meg annyi szép emléket szereztünk. Annyi év után mégis búcsút kell vennünk ettől a helytől, és menni kell tovább, így a maga útjára. Várjunk szívvel adják a helyet a következőknek, de reméljük ők is ugyanilyen feledhetetlen emlékeket fognak magukra venni.
Búcsúzunk a tanárainktól is, akiknek olyan sok mindent köszönhetünk annyi szeretet előtt. És bár néha leszívtak minket egy-egy házi feladat vagy felszerelés miatt, tudjuk, hogy a mi érdekelünk. A tudást, amit nekünk adtak, már nem veheti el tőlünk senki sem. Most úgy engednek minket el, hogy hívják, felkészítettek minket az új iskolára. Valamint búcsúzunk egymástól is, mert ez az utolsó alkalom, ahol mindenkit vagyunk. Sok szép pillanatot töltöttünk el közösen, és számos barátságot közöttünk, amiket reméljük nem most majd el az idő. Mert bár elmegyünk innen, és szétválnak útjaink, a közös emlékek örökre bennünk maradnak. Búcsúzunk az iskolától, és sohasem felejtjük el az itt töltött időt, és köszönjük azt a sok jót, amit tőle kaptunk. Hallgassátok meg a 8-osok búcsúénekét.
zászlaját átadják megőrzésre 5-es társaiknak. A 8-osok felkötik a zászlókra emlékfeladókat. Kedves vendégeink! Ünnepénket először a szózattal zárjuk, majd a 8-os diákok a belső udvarra kimennek és ott elengedik a lufikat. Kérem, álljanak fel!